Galileából való volt, András és Péter városából. Fülöp találkozott Natanáellel és mondta neki, akiről Mózes írt a törvényben és a próféták, megtaláltuk Jézus, József fiát Názáretből. És mondta neki Natanael, kerülhet-e valami jó Názáretből? Mondta neki Fülöp, ilyen és lásd. Látva Jézus hozzája jönni, Natanaelt mondta felőle, íme az igaz izraelit, akiben nincs álnokság. Mondta neki Natanael, honnan ismersz engem? Felelvén Jézus mondta neki, mielőtt Fülöp téged hívott volna, midőn a fügefa alatt voltál, láttalak téged. Felelvén Jézus mondta neki, mivel mondottam neked, láttalak téged a fügefa alatt hiszesz, még nagyobbakat fogsz látni ezeknél. És mondta neki, bizony, bizony, mondom nektek, látjátok majd az eget megnyílni, és az Isten angyalait föl és leszállani az ember fia fölött. Azon időben egy törvénytudó jött Jézushoz, kísértvén őt és mondván, Mester, mit cselekedjem, hogy bírjam az örök életet? Ő pedig mondá neki, a törvényben mi vagyon írva, miképp olvasod? Amaz felelvén mondá, szeressed a te Uradat, Istenedet teljes szívedből és teljes lelkedből, és minden erődből és minden elmédből, és fele barátodat, mindennen magadat. És mondá neki, igazán feleltél, ezt cselekedjed és élni fogsz. Amaz pedig magát igazolni akarván mondá Jézusnak, de ki az én fele barátom? Felelvén pedig Jézus mondá, egy ember méne Jeruzsálemből Jerikóba és rablók közé jutott, kik meg is hozták őt és megsebesítvén, félholtan hagyják őt és elmenének. Történik pedig, hogy egy pap jött le az úton és látván őt elméne mellette, hasonlóképpen egy levita is. Midőn azon helyhez ért és látta őt elméne mellette, egy szamaritánus pedig arra utazván, feléje jöve és látván őt, könyörületre indula, és hozzája menvén beköti sebeit, olajat és bort töltvén azokba, és föltévén őt barmára, szállással vivi és gondját viseli. És másnap elmenvén 2 10-est lőn elő, és a gazdának adámondván, viselt gondját ennek, és amit ezen fölköltesz, mikor visszatérek, megadom neked. E 3 közül kiről vélet, hogy fele barátja volt, annak ki a tolvajok közé jutott. Amaz pedig mondta, aki irgalmasságot cselekedett vele. És mondta neki Jézus, menj te is hasonlóképpen cselekedjél. Egészen különleges napunk van ma. Különleges mindenek előtt azért, mert néhány hete Jóisten meghívott minket egy útra, amely azt a célt szolgálná, hogy a Krisztus követő ember 2014-ben is karácsony ünnepére méltóképpen felkészüljön.
Mindenekelőtt különleges ez a mai nap, hiszen már szívünkben és gondolatainkban egyaránt egy örök kérdés, az emberi értelem számára fölfoghatatlan kérdés kell, hogy motoszkáljon. És bár tevékenyen töltjük napjainkat, mégis a keresztény ember tudja, hogy az igazi kérdés, hogy miért lett az Isten emberré. És bizony különös felelősség ezt idén is megfejteni. Természetesen különleges ez a nap, mert ennek a közösségnek, ifjú közösségnek mégis úgy érzem, hogy tradíciójában, hagyományában bölcs és tapasztalt közösségnek születésnapját tartjuk, amely mindannyiunknak itt a templomban egyfajta kérdést feszeget, mit jelent ez a közösség, mit jelent ehhez a közösséghez való tartozás. Azért mi is bármiért nem adunk bizonyítva, kérjük
Krisztus Istenünknek ajánljuk. Krisztus igaz Istenünk, az ő legtisztább anyjának, a szent, dicső és mindenek fölött dicséretes apostoloknak, aranyszájú Szent János Konstantinápolyi főpüspökének, szent és Isten éklettségű atyáinknak, Szent András apostolnak, kinek tiszteletére épült a Szent Egyház, s kinek emlékét ma fényesen ünnepeljük. Minden szenteinek esedezése által könyörüljön rajtunk és üdvözítsen minket, mint jóságos és ember szerető. Az Úr áldása rejátok az ő kegyelmével és ember szeretetével, mindig most és mindenkor és örökkön örökké.